you'll see Copenhagen is riding along, and we have to check if the bag's still, in place. So we do this with our fingertips, and it's very, very light. It's not like the bag's still there. No, it's this delicate movement, and then with the other. And that's why it's not that professional as it could. If we had the A bugyidat nem mutasd. Milyen volt az ebédes? Nagyon finom volt. És meg is érdemeltem, mert előtte, ahogy láthatjátok, előadó voltam, vagyis hát nem is igazán előadó, mert hallgató is. Egy kerekasztal megbeszélést vezettem másodmagammal, ami a Bringáz a munkába kampányról szólt. Érdekes volt, megtudtuk, hogy szinte a világ összes országában, Indiától kezdve Amerikáig, Hawaiiig akarnak Bringáz a munkát csinálni, illetve a másik fő konklúzió az, hogy nagy különbség van még Európán belül nyugat és kelet között, és mert nyugaton például fizetnek a cégek azért, hogy részt vessenek a kampányba, míg nekünk ez még egy kicsit messzebb van, bár el kell gondolkodni rajta, hogy ez egy járható út. Olyan, hogy kétszer egy sáv plusz parkolósáv, és semmilyen kerékpároslétesítmény nincs. Ez az utca meg olyan, hogy kerékpár út van, a parkolósáv meg a házfalak között. És mi az eredmény? Óriási összefüggő hálózat, óriási közbringa rendszer, és 6%-os részesedése a kerékpárosnak. EFC elbírál utakat, és van 5 csillag, az a legtöbb. Na most, hogy minek alapján bírálja el az utakat, az itt van. Tehát Projections are that in the next decade, 6 million people will be killed in the developing countries, of which 30% will be in India. We do not need that genocide.